megvágni azt a másik kettőt. Na szevasztok srácok, lányok, én Benni vagyok, és a mai videóban egy ilyen long drive másolat fél évvel fogunk játszani. Ott lesz a link a leírásban, a játék neve a Steam-es. Ingyenes, és még csak demóban van. Igen, és még csak demóban van, és ha elkezdtek egy világot, akkor azt nem lehet újra belódolni, már még demóban van. És itt van velem. Ki van itt? Máté! Szia! A vadharcos, aki papamber. Jó, mehetsz, indulhat? Na, szerintem indulhatsz, ja. Jaj. Hát az a lényeg, ugye, mint a long drive, hogy szereljük össze a kocsit. Én felveszem már most a táskát, jó? Na, most nyomok ide egy vágást, tapsolásra már meg is lesz vágva ez a rész. Én azt megiszom. Jó napot, uram! Ó, Teddy Mackó. Mert én rengeteg sokkal... Benni, nézd meg, mennyi kaját kaptunk! Ó! Eszek egy kicsit. Párat vigyünk. Jó, nem mindaz, jó? Hogyha El lehet. is eszek egyet. Hát de kell a kaja. De nem mindent vigyük el. Nem kell rá lehugyozni. Én hova pisiltem? A padlóra. Én nem láttam a pisim. De az összes kaját vegyük el. Kell. Jaj, ne Van az egy- alkohol, nem iszok alkoholt. Van 40 tervezünk, meg azért viszek. Ez kóla? Várj, van a játékban kóla. Aha. Nézd. Nem fekete. Benni, lesz 60 liter vizet, meg hozok 20 liter vizetok se. Megy bele, jó. Ja. Itt még nem jönnek azok, akik tudod. Igen. De amúgy csak odáig jutottunk el mindig, ahol ott vannak a csövesek. Nem csövesek, de igen. Nem, amúgy valamikor eljutott 8,61 km-ig. Várjál, ebben van 0,8 petrol, betöltöm. Van még 20 liter vízünk. Ja nem, maxos. Máté, ezt te nyomtad bele, vagy alapból maxos petrol dobott be nekünk? Én nyomtam bele a hordóból. Ja, rakok még petrolt, jó? 0,8 litert. Hogy forgassam már. Amúgy De ne nekünk- oda a nagy hordót akarom a petrol. Oda a nagy hordót akarom, ne oda ragd, ide ragd. De ne, És ne ragd be ide. De ne gumit, ne, mert kell a petrol. Meg van 26 liter. Viszünk még 75 liter vizet. normálisabb izé. Neki futásból ugorra. Fél kettőre megyünk a pizzériába. Miért te voltál, mit itt toltál valahol? Mi csinálnak? Te toltál itt valamit? Szállítót. Én azt hittem ma a gépen viszi. Postát? Nem, én vagyok. Inkább ne csináld, jó? Mert én vigyük a kaját, mert még van a másik szekrényben egy csomó. De bázom meg, engedj már rá. Nem beszélünk csúnyán, Akkor beszélek csúnyán, amikor akarok. de ez videó. És. Csak. Bazd meg. Kéne ezért nem. Hozzám a De kaját. akkor vezethetek én? Nem, én vezetek. Már. Mert. Ja, oké. Mert De még kajákat pakoljunk már, gyere. Ja. Még van egy pár. De már nem sok, már csak egy szekrénynyi. Nem lenne jobb ötlet, hogy bepakolsz kettőt a táskába, és egyet hozol a kezedbe, és akkor ott üríted ki mind a hármat? Nem tudom kiüríteni a táskából. Te. Rányomsz amelyikbe raktad, és akkor úgy. Ja, kajak, jó. Akkor úgy viszem. Egyet viszek a kezembe is. Hogy gyorsabb lenne, nem? Ja, de azt nem tudtam. És még ott van polcon 3. Vagy 4. Ja? Egyet vigyél, és akkor még elviszem a többit. Akkor már beszállhatok?
Aha, előre szájba nyugodtam. Akkor van rengeteg kajánk. Meg a vízünk is van. Most indulunk el. Mennyi perces a videó? Space. 12. Na. Ellen. Handbrake. Handbrake. Ja. Így. Nem azt akartam, de a handbrake az kéztörés. Így. Amúgy. Csak egy lámpánk van, úgyhogy ennyi. Nagyon jó. Nézd meg előről a kocsikat. Tudom, így azt nézem. egy lampa a világ. A másiknak meg belát, hogyha úgy nézem. You never cried. Jó, amúgy jó lett ez az autó. Ugye, csak mindjárt lemész útra. Nem fogok még. Muszáj volt? Véletlen volt, bazd meg! Tényleg? Igen, próbálom kibontani a csokimat. Ennyi volt a kocsink. Nyom meg a vét. Tudom, mit kell nyomni, az meg nem vagyok hülye. Akkor nem mondd azt, hogy ennyi volt a kocsink, amikor minden maxos. Mi van? Gyere nekem! Tau! Kezeim! Beszorultak! Nyomja neki egy oszlopnak! Nyom neki a kezem a oszlopnak! Nyom neki a kezem a oszlopnak! Oké. Nyom neki a kezem! Jön. Igen! Jó. Elsípadnak a kezeim! Nyom neki a kezem az oszlopnak most! Jó van. Tessék. Nem! Mi történt a kezemmel? Figyeld a kezem! Figyeld a kezem! Ez mi az? Vettem a kövöm! Tényleg. Menj már ki voice-ról. A fasz, ez ki van nyitva. Én nem hagytam úgy. Én... De... Nem tudom visszazárni. Ott van már a tuborka, látom. Hol? Nem... Aha, látom. Itt vagyunk az uborkannál. Zombik. Ja, igen, azok. Igen, a zombik. A zombiktól kell félni. De Na hogy gyere, kellnek? te szár! Nem kell félni, mert csak oda mész, Jobbos, balos, puf, mit akarsz? Mi van, kislány? Mi van, kislány? Jobbos. Bajod van, kislány, gyere! Bajod van? Mi a bajod, ha? Gyertek, kislányok! Jobbos, balos, geci! Meghalt? Szét, tényleg faszod! Ez milyen pózba sikerült összeássam? Jó, oké, ezt visszük. Ez a mi autónk lesz. Szereljük össze. Petrólos, ez jó. Szereljük össze. Ha megint nem indul be ez a szar. Befog. És itt figyeld! Tudom, azért akarom. Hozzunk át egy másik ülést a kocsiból, az lesz a anyós Pedig ülés. van 2 zöld festékünk. Akkor zöld lesz. Lesz a kocsi? Zöld lesz. Ilyen fehér, már ez is fehér. Csak le kell kefélnünk. Vegye. Jó, bár te addig hozd a cuccokat, én addig le kell félem az autót, okés? De nem bírok megmozdulni. Miért? Mert bebugoltam. Ó, jó hülye vagy. Azt a menő! Nyomkodom a gombokat. Mit nyomtam meg, baszod? Nem beszélünk csúnyán. Ha-ho. Kódos rendszám! Jó, most működik, jó, működik. Hozzunk egy ülést kell, azt majd baszd oda.
Én elhozom a kormány. A kocsit nem kéne leállítani? Nem tudom, állítsd le. Azt tudod, hogy innentől én vezetek. Igen, 8,60-ig. Aztán nem. Igen. Kormány! Ó. A kerekek azok elég fontosak. Ez hátsó. Kerekek Nincsen tesó izé. azok. Minden kaját át kell pakolni. Vagy nem. Te vezeted azt, én vezetem azt. Mi? Te vezeted azt, én vezetem azt. Ezt én vezetem, te azt. Aha. Jó, csak kéne kerék. És kormány. Kormányja. Kormány Ja, akkor rég össze ezt. igen. Azért, mert nem akarom át. Itt egy kerék van, itt egy kerék, itt elbújva. Hátul vannak kerekek, várj, de szereljük szét a mi kocsinkat, itt vannak még kerekek. Itt vannak, igen, tényleg. Csak az a baj, hogy ez a gumik nagy része. Jó, itt van még egy kerék, azt bedobom. Meg Jó, itt is kiszedom van a tárcsájukat, vagy még. Van tárcsájukat. már 3 kerekünk, tesó, már csak egy kell. Egy kereket hozzá. Vagy kereket, jó. Hozom Én- már. Hozom azt a nagyon durva V2-est, adom most a kocsikba. Szépen a V2-est. De benne akkor át kell pakolni mindent. Nem Olyan. muszáj mindent, nem muszáj mindent. Szerintem. Motor... Várja, szerintem pont arra való motorháztető. Mire? A kocsira, amit most akarunk összerakni. Az jó. Vagy nem? Azt is majd le kell fújni fel. Aha, de. Nem. Jó lesz ez! Jó lesz. De benn van a motor. Legalább. Hozom a hűtőt. Már Várj, itt vannak elő. Várj, hozom az akkumulátort először, utána a hűtőt. Nem lehet elindulni vele. Bazd meg. Nem lehet elindulni vele. Muta? Nem lehet elindulni, ez az. Azért, mert nincsen benne. Tesó, tegnap is azért nem bírtunk elindulni, mert nincsen benne gázpedál. Se semmi, se kuplunk, se semmi. Akkor tépjük ki a miénkbe. Jó, oké, majd hozom a gázpedált, te hozd a kuplungot. Jaj, hozzam az utcok, az összes fék meg mindent. Jó, oké, mindent. Nem volt benne gázpedál, de ez a majd menőbb autó. Ott. Be is fúrtam. Ott a másik. Már csak a fékkel. Hozd a váltót. Ja, hozom a váltót. Hozod a másik pedált? Én hozom a féket. Jó. Ezt ki lehet szedni? Persze. Gumis! Működik! Nem indul be? Várj, az tényleg. De nem, ez nem a max sebességtes. Még kell valami, ugye? Még van valami, amit kell. Beindult! Működik? Beindult a kicsike! Dörömből. Tényleg? Igen. Uta? Nem nézhettem volna meg? Hát. Ebbe kell a V8. Ja. Szállj ki? Hogy vezessem a kicsikét? De én azt tudod, hogy ezzel én kezdek. Tudom. Milyen gyors! Na gyere! Visszafordulok. Visszafordulok. Vigyázz! Oké. A kicsikét nem töröm össze. Vigyázz! Jó, tudom, hogy kell vezetni. Csak beállok ide. Mellé? Így. Jó, Most hozzuk. tépjük ki az ajtóinkat. Igen, azt akartam. Azok se jók erre. De nem baj. Megnézzük. Majd max találunk. Keci. Ja, Mutam a miatt. Itt beférnek amúgy a kisgyerekek így. Szia, apa, hogy vagy? És hátra fogunk szállni? Nem. Csak itt elől. Nem, én hátra bírok. Ja, nem. Jó, leálltattam az autót. Keféljük le. Jó. És fújjuk le fehér festékkel. Várj, kicsit kell piss innen. Vagy akkor legyen zöld az autónk. Felőlem. Na,
srácok, itt is van vége az első résznek. Én Benni voltam, itt volt velem Máté. Na, ciao.